Sokan kérdeztétek, hogy hogyan lehet az, hogy emelt szintű történelmi érettségin olyan dolgokat is kérdezhetnek, amik nincsenek benne a kerettantervben. A válasz egyszerű. Az Oktatási Hivatal emelt szintű történelmi érettségi követelményeinek leírásánál külön listát ad meg korszakonként, amiben benne van a kerettanterven felül számon kérhető lexika. Ez fogalmakat, személyeket, évszámokat, helyeket tartalmaz. Ezeket akkor is kérdezhetik, ha nincsen benne a tankönyvbe, mert a hivatalos követelmények között, amelyeket közzétettek az Oktatási Hivatal honlapján, bizony szerepel. Szóval hiába nincs a tankönyvben, hiába nem tanítják, például az ókori Kínában a taoizmus, akkor is kérdezhetik. Ezért indítottam ezt a sorozatot, ahol megpróbálok minél többet bemutatni ezek közül a rejtett lexikai elemek közül, és ezért írtam egy ingyenes e-bookot is, amiben összeszedtem ezt a tudást. Kövess további fogalmakért, és tölts ki a leírásban található kérdőívet, és elküldöm neked az e-bookomat.